Mi a legkeményebb része a munkádnak, amiről senki sem beszél? A legkeményebb munkánk az a színfalak mögött zajlik. Az előkészületek, a rengeteg munka, amit belerakunk, hogy a vendégek, mikor belépnek az étterembe, illetve megkapják az ételüket, akkor egy fantasztikus élményben legyen részük, és egy jó emlékkel tudjanak távozni. Mi volt az első gondolatod az első napodon itt? Hogy haza kell menjek. Az első munkanapom az egy nagyon kellemes nap volt, amit én még a vendéglátásban közel 20 év alatt nem éltem meg. Úgy éreztem, hogy megtaláltam azt a csapatot, azt a munkahelyet, ahova nem munka és kötelezőből kell bejárnom, hanem azért, mert szeretek itt lenni. Mi az a készség, amit itt fejlesztettél a legtöbbet? A pizza. Pizzáztam már ezelőtt is, viszont rengeteg új dolgot, trükköket, praktikákat mutatott nekem a kedves tulajdonosasszony. Mi a legjobb visszajelzés, amit valaha kaptál? A vastaps, amit nem olyan régen kaptunk egy 40 fős csoporttól. Ha nem szakás lennél, mit csinálnál? Valószínűleg valamilyen autós, illetve sofőrködős munkát keresnék.